Vágyak rózsamezőin lépkedek, vörös bársonyos fény simogatja léptem, álmomban illatok karolnak át, s minden szírom sóhajaimat rejti. Vágyom valakire, ki észrevesz, nem csupán a testben, hanem lélekrezdülésben, sóhajban, illatban, csendemben. Én legyek számára a nap, ki reggel lágyan ébreszti, és az éj volt, ki csókkal takarja be álmát. Legyek a párnája, a menedéke, a tűz, mi fellobbantja, s ő a víz, mely a tüzet kioltja. Legyek az eső, mi fájdalmát lemossa, s a mosoly, mit újra arcára csalok. Szeressen, egyszerűen, őszintén, legyek a királynője, ő az én királyom. Szeressen, s én is őt mély szenvedéllyel, szívem tiszta tüzével. Most itt vagyok a kert közepén, s minden rózsa én vagyok. Vágyaim halk neszben nyílnak, s illatokkal a végtelenbe szállnak.